Aras rózsám, aras, megadom a garas. 2012. július 14-én immár 24. alkalommal került megrendezésre Nován a megyei kézikaszás, arató és cséphadaros cséplőverseny. A novai önkormányzat és a Zala megyei közművelődési intézmény által közösen szervezett rendezvényen a hagyományos aratási ételeket és italokat is bemutatta a 21 résztvevő csoport. A lassanként szinte már feledésbe merülő munkafolyamatok sok érdeklődő figyelmétől kísérve kerültek felidézésre. Ez az embert próbáló munka fontossága miatt régen is nagy eseménynek számított, de manapság, amikor az ilyen betakarításokat már szinte mindenütt gépekkel végzik, a hagyományőrzés fontos feladat. A résztvevő népdalkörök, hagyományőrző csoportok, melyek között már nem csak Zala megyén túli, de határon túli, Horvátországból érkezettek is voltak, igyekeztek mindent a régi szokásoknak megfelelően végezni. Megadom a garas, nem kell nékem garas, csak te vélem aras. Elvégeztük az aratást, Kész igazda, vigáldomás. Te gazdasszony, jó vacsorás, majd megisszuk, majd megesszük az áldomást. Aratok, üres a hasatok, majd hozzák a sok babot, majd mindjárt jól lakok. Így úmult páinkát, mert most ingyen adják. Hely, rövid idő múlva megkérik az árát. Ígyunk itt, mert van mit jó. A munka befejeztével előkerültek az incsiklandozó ételek, italok is, amelyek ugyancsak a régi időket idézték. A gazda, hogy mi itt mulatunk, hely, vigyel a házad, de mit maradunk. Hely, vigyel a házad, de mit maradunk. Szent István áldása szálljon mire áll, sokáig éltesse a házigazdát. Tyúkjaiból, ludjaiból soha ne fogjon, csapra ütött hordójában. Az aratás után fontos a cséplés is, mégpedig szintén kézi erővel, a csak látszatra könnyen kezelhető cséphadarú használatával. Ne maradjon, adjon Isten egészséget, köszönjük a vendégséget, hozzánk való szívességet. Adjon Isten füvet fát, telepincét, kamarát, bőaratás szüretet, egészséget, jó kedvet. A cséplés végeztével, amíg a zsűri értékelte az eredményeket, a résztvevők műsorral szórakoztatták egymást és a nézőket. A program végül díjkiosztással zárult, ahol értékes jutalmak találtak gazdára.